Sziasztok! Rácz Anna Zsófia vagyok, Rass, és a mai videóban arról fogok beszélni, hogy hogyan kezeljétek a párkapcsolatotokban a saját féltékenységeteket. A féltékenység egy teljesen emberi dolog, valamennyi, hanem minden párkapcsolatban jelen van, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ti is valamelyik oldalt már eltéltétek, voltatok vagy a féltékeny fél egy párkapcsolatban, vagy az, akire féltékeny a másik. Ezzel csak azt szeretném mondani, hogy ez nem egy ilyen rettentő félelmetes és ritka jelenség. Az a fontos, hogy ezt hogyan kezeljük és hogyan kommunikáljuk a saját párkapcsolatunkban. Mit tehetsz akkor, hogyha féltékenynek érzed magad a kapcsolatodban? Ugye az első út az az, hogy saját magunkban keressük a válaszokat a kérdésekre, és ahogy a korábbi blogbejegyzéseimben már írtam a kötődésről, arra bíztatlak, hogy ennek olvas utána, mert hogy az, hogy a szüleink hogyan bántak velünk a gyermekkorunkban, az nagy hatással van arra, hogy a felnőtt korunkban milyen lesz az én képünk, mennyire leszünk magabiztosak, mennyire fogunk tudni bízni a másik félben. Viszont azon kívül, hogy arra biztatlak, hogy gondolkozz el ezen, én tisztában vagyok az, hogy ez egy nagyon komplex téma, szóval, hogyha ez egy nagyon nagy falat, akkor teljesen nyugodtan fordulj szakemberhez, egy egyéni terápia keretein belül ezzel a témával abszolút lehet dolgozni. És amit még ugye fontos megtenni ebben a helyzetben, hogy kommunikáld a párod felé azt, hogy féltékenységet élsz meg. De még mielőtt ez megtörténne, és odaülnél az asztalhoz, és ezzel szembesítenéd a másikat, szerintem kettő dolog az, amit mindenképpen érdemes megtenned. Az egyik az az, hogy a féltékenységből fakadó feszültséget valamilyen módon levezeted. Legyen ez valamilyen sporttevékenység, vagy kreatív tevékenység, a naplóírás, vagy valamelyik barátoddal ennek az érzésnek a megosztása. Az a fontos, hogy ez a feszültség csökkenjen, és egy kicsit kiengedd a gőzt, és ne egy hatalmas intenzitású bűvel ülj le beszélgetni a pároddal. A másik pedig, amit még megtehetsz ebben a helyzetben, hogy végig gondolod, hogy milyen tények állnak a rendelkezésedre a helyzetre vonatkozóan. Nagyon sokszor a féltékenység kapcsán a fantáziánk elvisz minket, elképzelünk különböző forgatókönyveket, hogy a másik egy céges csapatépítőn, egy buliban mit csinálhat egy másik emberrel. Ezeket érdemes félretenni és azokra a tényekre alapozni, amiről tudomásunk van. Ha ezek megvannak és ott ülsz már az asztalnál, akkor ahogy korábbi videóimban is ezt kifejtettem, az érzéseidről beszélj. Fogalmazd meg azt, hogy milyen érzést vált ki belőled az, hogy féltékeny vagy, hogy milyen szükségleteid sérülnek ebben a helyzetben, és hogy mik lennének a te igényeid. Ez persze nem jelenti azt, hogy a másik fél mindenre nyitott lesz, és mindenre igent fog mondani, amit te kérsz. Itt a kompromisszum a kulcs, ugye, ahogy egy párkapcsolatban jellemzően ez a megoldás. Abban az esetben, hogyha a párod nem kompromisszumkész, és nem tudtok közösen megoldást találni, akkor azt tudom javasolni, hogy forduljatok párterapeutához, mert ő fog nektek tudni segíteni abban, hogy egy saját eszköztárat alakítsatok ki, amivel hatékonyan tudtok együttműködni a továbbiakban. Ha pedig a párod esetleg a párterápiára sem nyitott és kételjei vannak, akkor javaslom, hogy nézd meg a következő videómat, mert abban arra vonatkozóan fogok javaslatokat nyújtani, hogy hogyan győzheted meg a másikat arról, hogy együtt el tudjatok menni terápiába. Hogyha tetszett ez a videó, akkor kövessetek Facebookon, Instagramon, és hogyha bármilyen kérdésetek van, akkor azt írjátok meg nekem nyugodtan üzenetben vagy kommentben. Sziasztok!